Ha bárki megkérdezi tőlem, hol vagyok szívesebben, vidéken vagy a fővárosban, akkor gondolkodás nélkül azt mondom, hogy távol Budapesttől. Pedig nagyon szeretem a főváros, de az utóbbi időben azt vettem észre, hogy nekem túl gyors itt az élet. Aztán azon kezdtem el gondolkodni, hogy vajon volt-e egyáltalán nyugodtabb időszak, vagy voltak-e olyan idők, amikor szívesebben éltem volna a fővárosban. Meg is kerestem Katona Csabát, a kedvenc történészem, hogy repítsen vissza az időben és mutasson egy olyan korszakot, amikor lassabb, talán élhetőbb volt a város. Hát így történt meg, hogy Csaba reformkori sétára hívott, de felhívta a figyelmem, hogy a nap végére nem fogok elvágyódni a jelenből. Hello! Hello! Szia Csaba! Szia. Ezer éve! Hát tényleg! Hello! Hát hova hoztál engem? Már most el vagyok ájulva. Buda legrégebbi cukrászdájába, és ilyen értelemben nagyon valószínűséggel Budapest legrégebbi cukrászdájába, a Ruszfurnba, ami 1827 óta működik itt, és hát hadd ne mondjam, mennyi nevezetes, híres és kevésbé ismert vendége volt, most már te is közéjük fogsz tartozni. Na mesélj, kik jártak itt előttünk? Hát például a kokáért 1960-os felújítás során előkerült egy számadáskönyvemből, kiderült, hogy 1883 és 1890 között elsődlegesen arisztokraták rendeltek innen süteményt, de nem feltétlenül úgy, hogy beültek ide, hanem elvitették a kis házaiban, amik ugye itt álltak a budai várba, de például 1865-ben, amikor Ferenc József itt járt, akkor innen rendelte meg ő is a süteményeket, ilyen értelemben tehát a császár és király szintén Ruszfur vendégének tekinthető. Menjünk be! Menjünk be, parancsolj! Köszönjük. A Ruszfurm cukrászdában megállt az idő, szinte nem is értem, hogyan ülhetek ott, és a helyemen miért nem Vörös Marti Mihály kortyolgat kávét, és gondolkodik azon, hogy a spritzer helyett mi legyen a neve a szódavízzel felengedett bornak. Mert hogy a fröccs szót a hagyomány szerint Vörös Martinak köszönhetjük, csak éppen nem a Ruszfurmban találta ki, hanem Fáy András Fóti pincéjében. Na de most vissza a Ruszfurmhoz, költőóriásokkal ezúttal nem, az élő múlttal viszont azonnal találkozom, ahogy belépek. A cukrászda 1827 óta megszakítás nélkül működik. A cseresznyefából készült mahagóni berakásos pult, mintha a régi Buda regényes világába vezetne vissza. Persze elvarázsolnak a sütemények is, de a falak és a bútorok talán még jobban. Ma is folyamatosan nyílnak jobbnál jobb helyek. Mondhatjuk azt is, hogy szinte minden nap nyílik egy jó hely Budapesten, de miért van az, hogy ide belépünk, és valahogy egészen más érzés itt lenni, mint egy most frissen nyíló helyen? Pontosan ez a varázsa a Ruszfurmnak, hogy egyfelől valóban van egy ilyen múzeumi érzés, hogy belépek ide, és mintha egy ilyen 150-200 évet visszamennék az időben. Ugyanakkor azonban, és ez a varázsnak a lényege, ez egy élőhely. Tehát mégsem egy múzeum, nem azt érezzük, hogy le kell fújni a port mindenről, és picit ilyen retrospektív hangulatban visszatekintünk arról, hogy milyen lehetett 200 éve itt lenni, hanem mintha abban lenne részünk, ami a 150-100 éve ide látogató vendégnek is megadatott. Lent vagyunk, kérünk egy jó kávét, kérünk egy jó süteményt, ugyanakkor azonban a minket körülvevő, tehát amit itt látunk, ez a környezet, ez ha picit változott is, de nem sokat változott, tehát mégiscsak ugyanazt az élményt kapjuk, ez az a többlet, ami miatt érdemes belépni egy ilyen tradíciókkal rendelkező helyre. Amikor 1827-ben Schwabe Ferenc cukrászdát nyitott a Szentháromság utcában, még nem sejthette, hogy üzlete ma is működni fog. Schwabe nevét egyébként azért is érdemes megjegyezni, mert ő volt az első, aki tölcsérben árult fagylaltot itthon. Korai halála után özvegyét Richter Lénárd vette feleségül. Ő vezette tovább a boltot. Olyan népszerű volt, hogy Bécsbe is szállították az általa készített süteményeket. Richter 1846-ban meghalt, ettől kezdve az özvegye és segédje Müller Antal igazgatta a helyet. Müller Antalnak a lányát vette, aztán feleségül később az a Ruszfurm, akiről ellevezték ezt a helyet. Tehát itt láthatjuk, hogy több generáción átívelően, talán meglepően hat, de a hölgyek révén öröklődött újra és újra a tulajdonjuk. Na most, ami magát ezt a helyet illeti fizikailag, ugye itt említettük, hogy a berendezés mennyire régi. Itt az fontos megemlíteni, hogy a szerencsefaktor közrejátszott abban, hogy mi itt ülhetünk. Hiszen ne felejtsük el, hogy volt egy véres ostrom 1849 májusában, május 4-től 21-ig tartott az ostrom, amikor Görgei Artúr vezette honvédseregek visszafoglalták a várat, a Ruszfurm ezt túlélte. És aztán a 20. század viharaiban volt egy még durvább ostrom, ugye 1945. februárjában ért véget,
Ruszfurn ezt is túlélte. Tehát ilyen értelemben azt kell mondjam, hogy végtelen szerencsénk van, hogy itt lehetünk. Ez nem azon múlt, hogy szándékosan megkímélték a Ruszfurnot, mert hát egy ostromba bármi előfordulhat, de itt vagyunk. Ezen a fotón a bal oldalon Ruszfurn Vilmos áll, jobbra tőle a másik férfi pedig a segédje Tóth Ferenc. Ruszfurn 1922-ben vonult vissza, akkor vette át tőle a cukrászda vezetését Tóth Ferenc. Ezeken a képeken pedig már az látszik, milyen állapotban volt a ház az 1945-ös ostrom után. Itt Tóth Ferenc és felesége állnak a bejáratnál, a 45-ös ostrom utáni romeltakarítás közben fényképezték le őket. 1947-ben a 120. születésnapján így nézett ki a Ruszfurn. Volt olyan, amikor nem működött, hogy az ostrom idején azért nem feltétlenül abból induljunk ki, hogy most itt sorba állnak süteményért az emberek, de olyan, hogy a cég megszűnt volna létezni, és a normális időben ne folytatta volna a működését, ilyenről nem tudunk. Tehát egyébként pontosan ez adja az egyediségét, hogy 1827 óta ide be lehet térni kávéérme süteményért. Van a fiókban még egy kifejezetten jó Ruszfurnos történet, zárásképpen azt még elmesélem. 1934-ben a Royal Orpheum bemutatta Harmat Imre és Márkus Alfréd Csak azért is című revue operettjét. Az egyik jelenet a Ruszfurn cukrászda előtt játszódott. Az egyik színész, ifjú Latabár Árpád habcsókot rendelt és legyet talált benne, szám szerint 7 darabot. Az akkor már 82 éves Ruszfurn Vilmos felszólította az alkotókat, hogy hagyják ki a cukrászdáját a darabból, és bár ennek ők eleget tettek, átfestették a díszleteket is, Ruszfurn hitelrontás miatt perre vitte a dolgot. Tárgyalás is volt, de kevés beszámoló maradt fenn. Minden bizonnyal megegyezéssel zárult az ügy. Viszont ebből a történetből is látszik, hogy milyen ikonikus hely volt a Ruszfurn. Az 1800-as években már ugyanígy voltak utcanevek? Most az Úri utcában mondjuk, ez például Úri utca volt? Akkor már régen Úri utca volt, 1600-as évek végétől dokumentáltan Herrengasse néven találjuk meg ezt az utcát. Hát ennek a tükörfordítása az Úri utca, de ne felejtsük el, hogy ebben az időben Budavár lakosságának a jelentős része német anyanyelvű volt, ebből adódik az, hogy egy idő után magyarul jelenik meg az utcanév, de korábban elsőlegesen németül nevezték meg. Mikor jött a váltás? A váltás tulajdonképpen a 19. századtól ugye egyre inkább elkezd kétnyelvűvé válni. Pest-Buda, később Budapest, és amikor már Budapestnek hívják a egyesített fővárost 1873-tól, akkor egy ütemes elmagyarosodásnak vagyunk a tanúi, és hát a 20. században már teljesen természetes volt, hogy Úri utcaként nevezzük meg. Úri utca 53, ide érkezünk Csabával. Az emléktábla jelzi, hogy az épület az 1700-as évek elejétől a Ferencesek kolostora volt, egészen 1786-ig, amikor II. József feloszlatta a Ferences rendet, és a többi között a levéltárat költöztette ide. 1795-től pedig Magyarország fő közigazgatási szervének, a helytartó tanácsnak a hivatalai működtek benne. Amikor március 15-én minden iskolai ünnepen elhangzik, hogy a tömeg azt skandálta, hogy Budára, Budára, a helytartó tanács az nyitassuk meg Stancsics börtönét, hát akkor ide jöttek át Budára, itt volt a helytartó tanács, ide jöttek és innen mentek aztán ugye Táncsics börtönéhez, ami pár utcával odébb volt. Egyébként pedig ez az épület a később a Magyar Tudományos Akadémia Történettudományi Intézeteként működött, úgyhogy ilyen értelemben a 19.-20. századi magyar történelemnek különféle fontos aspektusaihoz kötődik. Az egyik legismertebb visszatérő toposz, hogy Petőfi Sándor a nemzeti dalt elszavalta a Nemzeti Múzeum lépcsőjén. Elszavalta több helyen azon a napon, ez vitathatatlan. Az is vitathatatlan, hogy mondott egy beszédet a Nemzeti Múzeumnál, de speciál a nemzeti dalt azt ott a Nemzeti Múzeumnál nem szavalta el. Tehát ahányszor elképzeljük március 15-e forradalmát, mindig megjelennek azok a bizonyos hívószavak, ami azonnal bekapcsolja az agyunkat és ebbe az irányba visz el minket. Ilyen a Pilvax kávéház, ilyen természetesen ez a Táncsics féle kiszabadítás, és ilyen is az, hogy Petőfi ott áll, és kiáll, és elkezdi mondani, hogy talpra magyar. Ez pont ott sajnos nem hangzott el, le kell számolnunk egy illúzióval, de semmit nem mond le Petőfi és társai érdemeiből.
A helytartozásról tudni kell, hogy Magyarország egyik legfontosabb kormányszerve volt, tehát hosszú-hosszú időn át meghatározta Magyarország mindennapjainak a működését, és nem véletlenül idejött a forradalmi töveg, ugye elsődlegesen velük akarták tudatni azt, hogy a forradalom győzött, illetve hogy milyen követeléseik vannak. És az se véletlen, hogy innen aztán Táncsics börtönéhez mentek tovább, ahol Táncsicsot őrizték, az az épület, más híres embereknek is a börtönéről szolgált, például Kossuth Lajos is oda volt bezárva. Az írót, akit elítéltek, a tömeg kiszabadította, és szó szerint a vállára emelve vitte át Pestre, innen Budáról. A vállára emelve alatt pedig elsődlegesen ne azt írtsuk, hogy megfogták őt és így vitték át a hídon, hanem berakták őt egy lovaskocsiba, de a lelkesedéstől áthatott emberek kifogták a lovakat és ők maguk húzták az ünnepelt írónak a kocsiját. Ez egy más kérdés és kevésbé ismert, hogy Táncsics Mihály 1849 után ismét börtönbe került, sőt éveken át arra kényszerült, amikor menekült az üldöztetések elől, hogy föld alatt éljen egy, nem tudom másképp mondani, bunkerbe, ha jól emlékszem, 8 éven át csak éjszaka tudott onnan kimerészkedni, hát képzeljük el ezt 19. századi viszonyok között, hogy ez milyen lehetett. Lassanként átsétálunk Pestre, de előtte még a Lánchíddal szemben végignézünk a városon. A hidat éppen felújítják, erről eszünkbe is jut, hogy hasonló látvány fogadhatta az embereket, amikor épült vagy éppen újjáépült a Lánchíd. A Lánchidat az első hídként emlegetjük, de fontos tudni, hogy a Duna-Budapesti szakaszán már a második században is állt híd. Ez az Aquincumi légiós tábort kötötte össze a mai március 15-e téren, és a környéken álló Contra Aquincummal és a barbárok lakta területtel. Az első állandó híd viszont valóban a reformkorban épült. Gróf Széchenyi Istvánnak köszönhetően 1839 és 1849 között épült meg a Lánchíd. 1849. november 20-án avatták fel, másnaptól mindenki használhatta, aki megfizette a hídvámot. A II. Világháború végén azonban a visszavonuló német hadsereg maga mögött felrobbantotta. Nekünk most nem olyan nehéz átjutni Budáról Pestre, de azért az 1800-as években ez nem volt annyira egyszerű mutatvány. Nagyon nem volt egyszerű mutatvány, nem csak azért, mert ugye még nem volt Budapest, hanem önálló város képezett, mint Pest, mint Buda, hanem azért, mert nem állt még a Lánchíd, az első kőhíd, ugye most éppen felújítás alatt van, de itt látható mellettünk. Ezen ugye már autóval is át tudunk jutni, busszal is át tudunk jutni, gyalog is át tudunk jutni. Ezt megelőzően azonban a két város közötti átkelést egyetlen dolog biztosította, a hajóhíd, ami 1767 óta működött. De ez a hajóhíd is csak egy ideiglenes tákolmány volt. Azt képzeljük el, hogy körülbelül 45-48 kisebb hajót kötött össze egy pallót, és ezen lehetett átkelni. De amikor télen jött a jégzajlás, kezdett befagyni a Duna, ezt le kellett bontani. És aztán tavasszal újra felépítették, ezért aztán megesett, hogy a két város időnként hónapokig képtelen volt olyan értelemben kapcsolatot teremteni egymással, hogy valaki az egyik oldalról át tudjon kelni a másikra. De azért az előfordulhatott, hogyha úgy fagyott be a Duna, akkor át lehetett sétálni? Előfordult és elő is fordulhatott, de ugye ez nem volt egy kellemes teljesítmény, tehát azért rámenni a jégre, ami ugye csúszik, az mondjuk úgy, hogy nem a legkellemesebb közlekedési mód, másról pedig természetesen veszélyes volt, tehát előfordulhattak balesetek is. Nem véletlen, hogy annak idején Széchenyi Istvánék belekezdtek ebbe a kezdeményezésbe, hogy legyen egy állandó kőhíd, mert enélkül egy modern főváros nem épülhet ki. Említetted a hajóhidat, hogyha például az nem volt, akkor meg simán csak az átladikozás volt? A megoldása az átjutásra két város között? Abszolút mértékig. Tehát ez a víz, ez a hatalmas folyam, ami ugye messze nem volt még annyira szabályozott mederben, mint most, ez gyakorlatilag képes volt megakadályozni azt, hogy Pestről Budára, Budáról Pestre átkeljünk. Ezt ma már lehetetlen elképzelni, de pont ez mutatja azt, hogyha a történelmet kutatjuk, hogy mennyire másként éltek a régi emberek. Mi volt a helyzet Pest és Buda különbségével? Szinte más világba érkezett? Egyik városból a másikba átérve az ember? Hát az egyébként kassai származású Márai Sándor úgy fogalmazott egyszer, és ő a 20. századnak volt az írója, hogy Budán lakni világnézet.
és valóban Buda és Pest között nagyon komoly különbségek voltak. Budának eleve más a fizikai helyzete, gyakorlatilag a régi Buda az a hegyek, illetve a Duna közé van szorítva. Tehát volt egy ilyen kisvárosias jellege, egy előkelő jellege, rengeteg német anyanyelvű lakossal. Na, ilyen volt Pesten is bőségesen, de Budára sokkal inkább jellemző volt. Pest viszont az ország szíve volt olyan értelemben, hogy az ország gazdaságának, kereskedelmének volt tényleg a dobogó szíve, a központja, az ország fejlődésének a gyúpontja, ahogy akkoriban mondták, és Pest terjeszkedésének az alföld síksága nem képezte akadályát. Tehát egyfelől volt egy modern, dinamikusan fejlődő, a világvárosiasság irányába mozduló városunk, másfelől pedig volt ez a picit avítas, picit hivatalnoki és picit régies Buda, de azért a kettőnek az egyesítése mégiscsak egy sikertörténet. Hogyha ezt egy picit az érzelmek felől közelítjük meg, akkor milyen volt a viszony a két város között? Segítették, támogatták egymást? Ez két külön önkormányzat volt az egyesítésig, ezt ne felejtsük el. Jól lehet, a Budapest elnevezés már a reformkoron előbukkan. Van Széchenyi Istvánnak egy kevésbé ismert műve, aznak például az volt a cím, hogy a budapesti por és sár. Hagyjuk, hogy most miről írt ebben, de nyilván ki lehet találni a címéből, hogy egyebek mellett a két város reformját sürgette. De amikor 1873-ban egyesítik Budapestet négy törvényhatóságból, tehát Budavárosából, Pestvárosából, Óbudavárosából, illetve a Pest megyéhez tartozó Margit-szigetből, akkor nem egyértelmű az, hogy mindenki támogatja az új főváros Budapest létrejöttét. Pest oldaláról az az aggodalom fogalmazódott meg, hogy a kisvárosias, nem eléggé fejlett Buda le fogja húzni Pest gyümörgő fejlődését. Budai oldalról pedig az az aggodalom kapott elég komoly hangot, hogy hát Pest majd dominálni fog Budapesten belül, és a budai érdekek nem fognak elően érvényesülni az egyesített fővárosban. Ennek ellenére ezeket az aggodalmokat a sútba vetették, és létrejött Budapest, amit egyébként nem úgy hoztak létre, hogy Magyarország fővárosa legyen idézőjelben csak, hanem Bécs méltó vetétársaként, birodalmi fővárosként, tehát az Osztrák-Magyar Monarchia fővárosaként alkották meg. András ügyoló ugye 1849-ben visel dolgai miatt jelképesen felakasztatott. Ez azt jelentette, hogy mivel külszolgálaton volt és nem jött haza azért, hogy kivégezzék, felszegezték a nevét egy akasztófára, és ilyen értelemben ő jogilag kivégzett halottnak minősült. Ez egy más kérdés, hogy az idők enyhülésével hazatért, és az a Ferenc József nevezte ki őt 1867. februárjában miniszterelnöknek, akinek a nevében halálra ítélték, és ekkor állítólag elhangzott közöttük az a párbeszéd. Az uralkodó így fordult miniszterelnökéhez, hogy kedves Andrássy, meg kell mondjam, igazából örülök, hogy önt annak idején nem akasztották föl, mire a miniszterelnök azt a választ adta, hogy felséged öröménél csak az enyém nagyobb. Nehéz volna vele vitatkozni. Aztán végül vissza is adta, ahol tudta, nem? Hát a következő volt a helyzet 1867-ben, amikor Ferenc Józsefet megkoronázták. Ez egy nagyon komoly gesztus volt, úgymond a magyar nemzet felé. Mert ezzel Ferenc József kázi elismerte, hogy nem egészen volt törvényes az uralkodása eddig. A Mátyás templomban került sor a koronázásra, és aki a fejére helyezte a koronát Ferenc Józsefnek, az részben hivatalból az esztergomi hercegprímás volt, de részben a nádort ilyen értelemben helyettesítő Andrássy Gyula a miniszterelnök. Hát megtörtént az a egészen sajátos helyzet, hogy a uralkodó nevében halálra ítélt ember volt az, aki aztán az uralkodó fejére helyezi a koronát. Ha most a Dunaparton sétálunk, hát akkor az egy nagyon kellemes élmény tud lenni, főleg, hogyha jó az idő. Az 1800-as években nem biztos, hogy ilyen jó élmény volt ez. Hát, és ahogy lejjebb haladunk egyre délebbre itt, ugye a Pest, illetve a budai oldalról megközelítve a dolgot, ez fokozottan így van. Ne felejtsük el, hogy a modern hálózat, a szennyvízhálózat még nem épült ki. Következésképpen a város minden szennyét a Dunába hűrítették. Ez persze nem pesti vagy budai sajátosság volt, ez a világ minden nagyvárosában így volt, ami folyam mellé épült. De itt is ez történt, nem véletlen, hogy a kevésbé előkelő részei a szorosan vett belvárostól lefelé délfelé voltak, mert aki ott ment ki a Dunapartra, az már megkapta azt a szennyáradatot is, ami itt került be a vízbe. Tehát úgyhogy most sem szokták ajánlani, hogy a Dunába fürödjünk vagy ígyunk belőle. Ebben az időben voltak egyéb iránt dunai fürdők, de a Dunavíz, mint olyan, ahogy a várostól lefelé megyünk, egyre szennyezettebb volt. Viszont ezen a részen, ahol a klasszikus belváros van, itt például működtek Dunavíz árusok, akik egész egyszerűen, mivel hogy még nem volt csatornázás, tehát nem lehetett a lakásokba úgy vizet nyerni, hogy megcsavarom a csapot, Dunavizet árultak a hétköznapi használatra. Ők a ékes német nyelven kiabálták, hogy Donauwasser, Donauwasser, amit a magyar köznyelv úgy rögzített, hogy ők a tónavósz árusok, mert úgy értették, hogy tónavósz, mert hát ugye rengeteg ilyen van a magyar nyelvben, ne felejtsük el, például Halimbak összeg eredetileg Hallenbach volt.
Vagy a két háború közötti újpestre meg csatára Zsengellér Gyula eredeti családneves Önkeller. Tehát ez egész egyszerűen ez a torzult magyarországi németségnek volt egy nagyon szép példája, ez a tónavószárusok elnevezés. Na és ez milyen minőségű víz volt? Azért nagyon tisztítani nem tud, vagy tudták? Nem igazán, de hát valahogy kellett víz a mindennapi életvitelhez, főzéshez, mosakodáshoz. Tehát nagyon nem lehetett válogatni, ez volt a legegyszerűbb víznyerési lehetőség, hogy a Dunából veszem, de azért azt igyekeztek onnan föntebbről, tehát ahol a város kezdődik, és nem pedig ahol a város szennyét leviszi délre, onnan nyerni ezt a vizet. És mit tudtak az emberek ezzel a hát kétes minőségű vízzel csinálni? Otthon kiforralták, ez volt az egyetlen lehetőség? Nyilván, hogyha abban az irányba törekedtek, hogy valamilyen szinten megtisztítsák, akkor ez egy lehetőség volt, de nem vagyok benne biztos, hogy mindenki élt ezzel a lehetőséggel. Korabeli higiéniás viszonyok, fogalmazunk így, hogy nagyon-nagyon mások voltak, ma hiszem majdnem úgy elfogadhatatlanok. Az utcák is koszosak voltak? Itt említettem Széchenyi István egyik művének a címét, igen, tehát abból induljunk ki, hogy a mindennapi kosz az utcára került, de ahol nem volt lekövezve az utca, ott ez fokozottan érvényesült. Ugye itt van velünk szemben a mostani Széchenyi tér az Akadémia palotájával egyebek mellett, mert ez például egy időben állatvásároknak adott otthon, tehát képzeljük el, hogy milyen volt az, amikor a ide terelt állatok, úgymond minden hátrálékával, itt megjelent az alom, az alomra elvégzett különféle hát matériák megjelentek, de maradjunk annyira, hogy a reformkori Pest Buda jóval koszosabb volt. És milyen érdekes, hogy ezért hajlamosak vagyunk úgy visszaemlékezni ezekre az időkre nagy romantikus gondolatokkal, hogy ó, egy habos csokoládéra betértünk a Russwurmba, és közben az állapotok azért jobbára ilyenek voltak. Természetesen úgy azért értünk be a Russwurmba, amiért ma együnk egy jó csokoládét. Hát csak például. Nem térdig sárban gázolva. Nagyon mások voltak a viszonyok, fogalmazzunk így. Igen, erről hajlamosan vagyunk elfeledkezni, de ebben nyilván szerepet játszik részben az, hogy az emberi lélek az olyan, hogy ha romantikusan gondol vissza a régi időkre, akkor az hajlamos megszépíteni, nem gondol bele a hétköznapi életnek minden apró, hátralékos rezdülésébe. A másik dolog pedig ebben nyilván a filmek is nagy szerepet játszanak, mert hát nyilván, ha egy Jane Austen regényt megfilmesítünk, akkor maga a regény sem ezekkel a higiéniai problémákkal foglalkozott, meg a mindennapi életnek. A filmes adaptáció pedig végképpen erre helyezik a hangsúlyt. Vegyük azt a forgatókönyvet, hogy híd már van. Most visszarepültünk az 1800-es években, híd már van. Gyalog kellett mennünk? Ekkor vagy lóval kellett mennünk? Hogyan juthattunk át? Alapvetően több közlekedési lehetőség volt, de a mai viszonyokhoz mérve ez nagyon szegényesnek hat. Ugye az elsődleges lehetőség az a gyaloglás volt, át lehetett menni gyalog, át lehetett menni lóháton, át lehetett menni hintóval, ahogy a lovak voltak befogva, illetve a reformkor vége felé, nem is a vége felé, 1830-as évek elején, 1832-ben megjelennek az első omnibusz járatok. Innen a Lánchídtól Zugligetig ment egyebek mellett a budai, a pestig pedig az innen a Széchenyi István térről indult. Egy Kratofil nevű úriembernek volt itt vendéglője, egy másik vendéglője meg a Városligetben, a kettőt kötötte össze. De alapvetően addig, amíg fel nem épül az első vasút 1840-es években Pest-Vác viszonylatba, hát bizony a közlekedési lehetőségek is nagyon-nagyon szegényesnek hatnak a mai elképzeléseinkhez mérten. Budáról most átmegyünk Pestre, ott folytatjuk a reformkori sétát, de előtte, ha már Lánchíd és Széchenyi, akkor idézek néhány gondolatot a legnagyobb magyartól. Széchenyi István saját bevallása szerint nem tartozott a hashősök sorába. A kedvenc étele az ecetes olajos vöröshagymával kevert babsaláta volt, és táplálkozás tudományi értekezést írt a torkosság ellen. Ebben arra megállapításra jutott, hogyha Newton úgy étkezett volna, mint a magyar nemesség, soha nem alkotja meg a tömegvonzás törvényét. Aztán neki köszönhetjük a cukrász, a fagylalt, a pezsgő és a fűszerszavunkat. Egyébként a reformkorban lett a fennszolgáló legényből, étnökből pincér. A kellnerájosból borász, a lakomározásból lakma, majd lakoma, az étkíványból étvágy. De ezeket nem Széchenyi alkotta. A reformkor óta reggel nem reggelezünk, este nem estelezünk, hanem reggelizünk és vacsorázunk. És azóta nem azt kérdezzük, hogy smakovál a pecsenye, hanem azt, hogy ízlik. Ez az első pesti állomásunk. Miért ide jöttünk a 100 éves étteremhez? Azért jöttünk ide, mert annak ellenére, hogy 100 éves étterem a neve, ez egy régi név, és maga ez az épület 1831 óta dokumentáltan helyet ad egy étteremnek.
Az épület helye már önmagában érdekes, amikor 1686-ban felszabadult Budavárosa, egy Proberger Jakab nevű bajor úriember, vagy pontosabban Jakob Proberger is harcolt a felszabadító seregben, és ő lett aztán a felszabadult Pest első sörfőzője. Az ő házai állt ennek a helyén, ezt az épületet 1755-ben emeltette Péterfi János. Ez egy más kérdés, hogy 1831-től, mint ahogy említettem, dokumentáltan étterem működik benne. Sok generáción át 1860-as évektől a Kriszt család működtette, és 1931-ben kapta ezt a nevet, hogy 100 éves étterem, hiszen akkor már 100 éve étterem volt. Viszont ezt a márka nevet azóta nem adták, úgyhogy annak ellenére 100 évesnek hívjuk, hogy most már lassan 200 lesz. És ott volt egy kéz a bejárat mellett jobbra, az mit jelez? Az 1838. évi nagy pesti árvíznek a vízszintjét, ugye ha megnézzük azt a táblát, akkor láthatjuk, hogy ez a kis táblácskán így a kézvonalon mutatja azt, hogy a Duna vize milyen magasságban hömpölygött az utcákon. Úgyhogy milyen volt ez az árvíz, azt gondolom, hogy ez mindent elmond róla. És az utcaszint is máshol volt. Természetesen, tehát minden város úgy épül föl, ugye, hogy úgynevezett kultúrszemét rakódik a talajra. Ebből viszont az következik, hogy az ilyen régi megmaradt épületek, ezek világosan mutatják azt, hogy valamikor az utca szintje mennyivel lejjebb volt. De azt szokták mondani, hogy ha van olyan épület egy utcában, amik egy picit kiugrik az utca vonalából, lejjebb van vagy kijebb van, vagy lejjebb kezdődik, vagy picit merőleges, vagy alacsonyabb, mint a többi épület, az szinte mindig a legrégebbi épület. Ez itt, ahogy említettem, a korabeli Pest egyik legrégebbi épülete, a világi épületek közül pedig a barokk vonalon jószerűen az egyetlen. Az étterembejárás akkoriban ugyanennyire természetes dolog volt? Mint nem ahogy feltétlen. Ma csak beülünk és eszünk egy könnyű ebédet? Mondjuk úgy, hogy ma étterembe jószerivel egy városlakó megteheti, hogy elmegy különösebb gond nélkül. Nem azt mondom, hogy hetente, havonta, de ebben az időben azért ez jóval szűkebb rétegeknek adatott meg, tehát tipikus városi polgári tevékenység volt, mondjuk a külvárosok lakói ezt nem nagyon engedhették meg maguknak. Más kérdés, hogy akkoriban vált tradicionálissá az, hogy már legfőképpen azért megyek el egy étkezésre, mert örömet okoz nekem a jóféle étel, amit kapok, tehát nem pusztán megküzdöttem az éhséggel, másfelől pedig társasági eseményé járt, társasági eseményé vált, hogy étterembe járok. Mennyire volt az elképzelhető, hogy egy nő egyedül fogta magát és beült? Kizárt. Egy étterembe. Kizárt volt? Kizárt, ezt felejtsük el. Tehát még a 20. században, sőt a 21. század elején is megesik, hogyha egy nő egyedül beül valahova, akkor megszólítják. Ebben az időben nemhogy megszólították volna, ha megtörtént volna, hanem hát meglehetősen érdekesen kezelték volna ezt a jelenséget. Maradjunk annyiban, hogy nem. Pont. Nem volt egyszerű? Hogy kérdezze meg? Nem volt jó akkor nőnek lenni? Ha a 21. század emberi és polgári viszonyai közül indulunk ki, és elfogadjuk azt, hogy a nők egyenrangúak, már pedig ezt tekintsük evidenciának, hát a 19. században ez nem igazán így mutatkozott meg. Ahhoz, hogy egy nőre igazán önálló entitásként tekintsünk, ahhoz vagy egy uralkodó család, vagy egy arisztokrata család tagjának kellett lennie, vagy pedig például színésznőnek, gondoljunk Blaha Lujzára, akinél senki sem a férjei nevét emlegeti, jól lehet a Blaha az első férjének a neve, de amikor aztán továbbra is többször férjhez ment, nem vetette le ezt a nevet, hiszen márkanévvé vált. De minden egyéb esetben egy nő mozgásterét az határozta meg férjhez menetelik, hogy ki az édesapja, azt követően pedig, hogy ki a férje. Tehát egyedül ide nő nem ülhetett be. Elképzelhetetlen lett volna, és egy hölgy nem is kockáztatta volna meg ezt. Akkor nézzük meg az étlapot. Az mennyiben változott? Nyilván nem tudjuk, hogy konkrétan milyen ételeket ettek itt, de változott. Tehát amiket ma hagyományos magyar konyhaként kezelünk, ilyen ételekkel, mint mondjuk a pörkölt, vagy akár a rántott hús, leánykori nevén Wiener Schnitzel, ami mutatja az idézőjelű is magyar eredetet, vagy akár a vadas, ez igazából a monarchiának az uniformizált egyen konyhája. Tehát a korabeli ételek is mások voltak, csak egyetlen példát mondok, hogy mi volt sokkal, de sokkal jellemzőbb, mondjuk úgy, hogy az ételkínálatra. Most hagyjuk a szegény emberek ételeit, most én itt a városi meg a nemesi ételekről beszélek. A vízszabályozások előtt Magyarországnak a vízrajza teljesen máshogy nézett ki, tehát jóval gyakori fogásnak számítottak a rákok, a teknős békák, a halak, miközben azt szokták mondani ma már, hogy azért a magyar konyhára talán a halászé kivételével, meg egy-két balatoni hal kivételével nem a halas vonal jellemző, ebben az időben ez sokkal jobban itt volt. Ma az alai rák védett állat okkal, nagyon ritka, abban az időben meg egészen hétköznapi ételnek számított. Mielőtt folytatjuk a sétát Csabával, mutatok egy vendéglőt, ami ma már nem létezik, de a reformkor fontos helyszíne volt. A 19. század első évtizedeiben a Pesten élő íróknak és költőknek nem volt állandó törzshelyük. Aztán 1838 elején közös megegyezéssel Pest egyik legismertebb vendéglőjét szemelték ki erre a célra, a Csigát.
Itt telepedett meg a Vörösmarty Mihály köré csoportosuló társaság, amely később olykor Petőfit és Jókait is vendégül látta. Társulatot alapítottak, amely egyesült, hogy egyesítsen, jelige alatt először mint nemzeti, majd mint ellenzéki kör, később nagy hatással volt Pest társadalmi és politikai életére. Vörösmarty egyébként sok bírálatot kapott a csiga miatt, azt mondták neki, hogy Magyarország első költőjének nem egy vendéglőcskében, hanem Pest legelőkelőbb szalonjaiban lenne a helye. De ő sokkal szívesebben volt itt, na meg a korábban már említett Fóton. A következő állomásunk a Pilvax kávéház lesz, de előtte egy gyors, reformkori kávéház körkép. Kezdetben teát, sört, bort, rumot, különféle puncsokat és rozsólist, fűszeres likőrfélét lehetett kapni a kávéházakban. Fehér zsemlét, perecet, kuglófot és apró süteményt kínáltak a kávé mellé, de aki húsra vágyott, rendelhetett krajcáros virslit, ami a debreceni kolbász őse. Az 1820-as években Pesten 800, Budán 240 vendéglátóhely működött, köztük 31 önálló serház. A leggyorsabban azonban a kávéházak száma szaporodott. 1831-ben már csak Pesten 28-at tartottak számon. Az 1911-ben bezárt Pilvax története 10 évvel az 1848-as forradalom előtt 1838-ban kezdődött, amikor Privorszky Ferenc megnyitotta az ekkor még Café Reneszánsznak nevezett kávéházat, a ma Petőfi Sándor nevét viselő akkori Úri utcában, az úgynevezett Libasinszky házban. Tőle vett át 1842-ben az üzletet Pilvax Károly, aki 1846-ig üzemeltette a kávéházat. Ezután Filinger János bérelte a helyiséget, de a cégtáblán még 1848 márciusában is a Pilvax név szerepelt, így ezen a néven vonult be a magyar történelembe a kávéház. Csalóka, felirat. Ugye? Mert hogy a Pilvax eredetileg nem itt állt. Picivel odébb, és az eredeti Pilvax épület sajnálatos módon nincs meg, 1910-es években lebontották. Dacára annak, hogy az 1848-49. Évi forradalom és szabadságharc egyik legendás helyszínéről beszélünk. Ezzel együtt a emlékezetét őrzi ez a utca is, hiszen a Pilvax köz névre hallgat, illetve hát nem hallgat semmilyen névre, így hívjuk. Egyszer csak született egy döntés, hogy itt ami épület van, ezt letarolják? Nem, konkrétan erre a telekre volt szükség, és egy nagyobb épületet terveztek a helyére. Hát ilyen már volt a történelem folyamán, és sajnálatos módon lesz is. Ilyenkor ugye a történésznek megszakad a szíve, mert mégiscsak egy nagyon fontos történelmi emlék tűnt el a föld színéről. Beszélni viszont szerencsére még mindig tudunk róla. Eredetileg hol állt a kávéház? Picivel mögöttünk, ugye? Így van, de hát sajnos ugye már legfeljebb ez a felirat emlékeztet rá, ami a fejünk fölött látszik. Maga a kávéház viszont egy elég jellegzetes darabja volt a reformkori Pestnek. Ugye azt tudni kell, hogy ebben az időben a kávéház az egy nagyon fontos társasági helyszín volt. Olyan értelemben, hogy a különféle beszélgetni vágyó emberek, értelmiségiek, írók, költők, mások, egyebek mellett azért jártak ide, túl azon persze, hogy kávét akartak inni, vagy más hasonló ételeket vagy italokat akartak fogyasztani, mert itt lehetett megbeszélni a közös dolgokat. Aztán vegyünk figyelembe ilyen szempontokat is, hogy ha haza kellett mennem a kis lakásomba, ott nekem kellett fűteni, nekem kellett világítani, ez itt adott volt. A Pilvaxban gázzal világítottak, valószínűleg az első pesti kávéház volt, ahol bevezették ezt a módosítást, azért aztán kapott is egy becenevet, vagy egy új nevet, ha úgy tetszik, de ez igazából szeretettel tükrözött a közönség részéről a Örökvilágosság kávéháza. Ami pedig a nevét illeti, hát az első olyan ember, akinek konkrétan ide köthetjük a nevét, az Privorszky Ferenc. Ő volt az, aki ebből egy népszerű kávéházat csinált, de egy idő után az egyik főpincére Pilvax Károly, aki két ellen írta a nevét, tehát Pilvax, átvette tőle, és akkor a korábban Café Reneszánsz névre hallgató kávéház immár Pilvax kávéház néven volt népszerű. Megint más kérdés, hogy 1848. március 15-én, amikor a Pilvax bevonul a magyar történelembe, ugye a forradalom kirobbanásával, na addigra meg már nem Pilvax a tulajdonos, hanem egy harmadik úriember, bizonyos Filinger János. Voltak aztán későbbi tulajdonosváltások is, tehát egy időben például Sőja kávéháznak hívták az akkori tulajdonosáról, vagy Café Herrengászénak az Úri utcán, ugye itt van mellettünk. De alapvetően itt az egésznek az érdekességét az adja meg, hogy ez a közösségi tér, ez ugye főszerepet játszott a forradalomban, ezen kívül pedig, hát
A forradalom idején még a nevét is megváltoztatták, forradalmi csarnok vagy szabadság csarnoka. Ez is visszautalt arra, hogy milyen fontos szerepet kapott ebben a világ történeti jelentőségű eseménysorban. De egyébként az emberek azért ne felejtsük el, alapvetően nem forradalmat kitalálni jöttek ide, egyszerűen jól akarták érezni magukat. Mennyiben volt már akkor egy kávéház, mint ma? Más volt, ugye bizonyos dolgok megegyeztek, tehát a beszélgetés szintere, a fogyasztás szintere, de hát például ebben a kávéházban nagyon jellemző módon ott volt biliárdasztal, nem is egy, hanem több is. Ugye ez ma már előfordul vendéglátóipari egységekben, de nem a kávéházakhoz kötjük a biliárdasztalt, már pedig itt ez a, hát talán mondhatjuk így, sport is egy nagyon fontos dolog volt. Nem kevésbé volt jellemző például, hogy sört mérjenek. Hogy a Pilvaxban volt a sör, azt nem tudjuk, valószínűleg nem, de ebben az időben a sörnek még messze nincs akkora szerepe a fogyasztásban, mint ma. Ezt úgy mondták a akkori emberek, hogy a kávéfogyasztók álltak szemben a borfogyasztókkal, tehát a kérdés ma el szokott hangzani, hogy sörös vagy, boros vagy. Akkor voltak a meszelypártiak, ők voltak a borosok, meg a fincsapártiak, ők voltak a kávésok. És hát ami a kávékínálatot illeti, ebben megint csak hasonlóságot mutat a mai helyzettel. Nem egyféle kávét lehetett kapni, hanem lehetett kapni hosszabb kávét, rövid kávét, fekete kávét, tejjel színezett kávét, de még tejfölös kávét is lehetett kapni. Tejfölöst. Nem is hallottam még. Ez időközben kikopott a fogyasztási kultúránkból, de hát ha abba belegondolunk, hogy a tejföl meg a tejszín között olyan égtelen nagy különbség nincsen, talán érthetővé válik, hogy miért erről van szó, és hát azért némi nemű alkoholos italt is lehetett helyben fogyasztani. És mikor volt nagyobb az élet? Inkább a délelőtti órákban, mint ma egy kávézóban, vagy inkább az esti órákban? Maradjunk annyiban, hogy inkább a délutáni és az esti időszak volt az. Az emberek alapvetően akkor is végezték a munkájukat, de a kávéházat illetően megint csak fontos azt kiemelni, hogy azért szerettek egyebek mellett ide járni, mert még a legtélibb idő, tehát a leghidegebb téli időszakban is azért a fűtés biztosítva volt, a világítás biztosítva volt, lehetett újságokat olvasni, ki voltak pakolva a lapok, és hát egy nagyon fontos szerepe volt az, amit már korábban említettem, hogy itt lehetett híreket cserélni. Leültek az emberek, elkezdtek egymással beszélgetni, magánéletbeli pletykától kezdve fontos politikai hírekig, mindenről itt lehetett a lehető leghamarabb értesülni. Ha csak egy valaki hozzájutott egy külföldi újsághoz, akkor annak a hírét már is hozhatta ide, és akkor innentől kezdve gyakorlatilag szájról szájra terjedt az, hogy valamilyen milyen hír, mi hír van Bécsben, mi hír van Párizsban, vagy mi hír van bárhol a világban. És ha íróval, költővel akar találkozni az ember, akkor mindenféleképpen egy kávéházban kellett keresnie őket? Jó eséllyel igen, tehát a kávéházak törzsközönségek része az értelmiségiek közül került ki. Ugye nagyon kevesen voltak olyanok, akik főállásban meg tudtak abból írni, hogy írók vagy költők, a legtöbben valamiféle szerkesztői munkát végeztek, de a kávéház az közismert, igaz, hogy inkább a 19. század második feléhez köthetően, de azért a Pilvax szerzés igaz volt, nagyon is alkalmas arra, hogy alkotó munkát lehessen végezni. Tehát, hogyha valaki beült ide, és némi fogyasztás mellett elindította a vezérhangját az agyában, és elkezdett valamit írni, miért is ne? Gondoljunk csak a mai internet kávézókra, hogy gyakorlatilag ugyanezt tapasztalhatjuk. Igaz, hogy már egy laptop mellett, de ott ülnek az emberek, és írnak, alkotnak. De az akkoriban elképzelhetetlen volt, ahogy ma használunk egy kávéházat, vagy egy kávézót, hogy beszaladunk, elviteles pohárban kikérjük a kávét, és szaladunk tovább. Ez nem erről szólt. Tehát a kávéháznak megvolt az a szerepe, hogy nagyon fontos társadalmi tér legyen. Tehát az, hogy én beszaladó, kafétugó, nem a reformkor időszakára jellemző viselkedésforma. Pest belvárosát elhagyjuk, Csaba a Teleki tér felé veszi az irányt. Azt mondja, egyetlen hely maradt, amit egy egynapos reformkori túrából nem hagyhatunk ki, az pedig nem más, mint a lámpagyújtogató szobra. A régi pesti belvárosban éjszaka csak a Városházán, fontosabb utcák kereszteződésében pislákolt néhány faggyú gyertyafénye. A nyugat-európai országoktól jócskán lemaradva 1790. január 1-én gyulladt ki 300 olajlámpa Pesten. 1803-ban már 707 lámpa volt. A lámpagyújtogatók 12 főnyi osztaga egy káplár vezetésével esténként a Városházán gyülekezett, hogy meggyújtsa a lámpákat, hajnalban pedig azért, hogy eloltsa azokat. Sok mindenre gondoltam, de arra nem, hogy a Teleki téren fogunk végezni. Kicsoda ő? Hát ez egy lámpaoszlop, de aki gyújtogatja, az az érdekes számunkra. Ugye sok mindenről beszéltünk itt a reformkori időszakának kapcsán, és szóba jött egy olyan kérdés, hogyha már voltunk cukrászdába,
megtekintettük a Pilox kávéház hűlt helyét, akkor ugye fölmerült az a kérdés is, hogy hogyan mentek innen haza az emberek sötétedés után, mert hiszen az embereknek az életvitelét döntően meghatározta, hogy messze nem volt olyan közvilágítás, mint amilyennel ma számolni tudunk. Na most a reformkori Pesten voltak lámpaoszlopok, ezekben olajlámpák égtek, és ezek az olajlámpák értelemszerűen nem maguktól gyulladtak meg, és nem is úgy, hogy valaki megnyomott egy gombot, hanem a lámpagyújtogatóknak köszönhetően, és azért vagyunk a Teleki téren, mert a lámpagyújtogatónak itt állítottak szobrot. A tevékenységét látjuk. Létráját neki kellett támasztani a lámpaoszlopnak, föl kellett mászni és meg kellett gyújtani ezt a lámpát. Ennek volt egy pozitív hatása, legalább minimális fény derengett az utcákon, de egyébként meg büdös volt és nem is nyújtott olyan fényáradatot, mint amit ma elvárunk egy várostól. Következésképpen volt egy olyan alternatív lehetőség arra, hogyha valaki mondjuk a színházból, vagy egy bálból, vagy mondjuk egy étteremből haza akar térni, hogy saját maga vitte a lámpát, vagy a szolgája vitte a lámpát, de voltak egészen fiatal fiúcskák is, akik egyébek mellett azzal egészítették ki a saját jövedelmüket, hogy hát megfelelő összegeljénébe a vagy kapatos, vagy nem kapatos urakat haza kísérték. De alapvetően a közvilágítást nagyon sokáig ez a rendszer szolgálta. De akkor messze nem volt olyan nagyfokú gyalogos forgalom esténként Pesten, mint ma? Szükségszerűen nem volt, hiszen jóval kevesebb ember tehette meg azt, hogy kimenjen a utcára, és ott bármiféle élvezetet lejjen ebben, ugye. Ma éjszak ugyanolyan biztonsággal tudunk közlekedni az utcákon, és egyébként azt is hozzá, hogy a közvilágításnak hiányának mindig van egy nagyon nagy hátránya, ez pedig a közbiztonság. Tehát a sötétben könnyebben történnek olyan dolgok, amikre nem nagyon vágyunk. Tartozik a szoborhoz egy kutya. Én ezen egy icipicit meglepődtem, mert nem gondoltam, hogy akkoriban már jellemző volt az a fajta városi kutyatartás, ami hasonlít a maihoz, hogy van egy kis kutyám otthon, és én őt leviszem akár este, de volt már ilyen akkor? Volt ilyen, még ha nem is lehet általánosan jellemzőnek nevezni, de volt. Itt ugye arról beszélünk, hogy például a kutyát házi kedvencként tartjuk, tehát nem haszonállatként. Ugye a kutyák elsődleges funkciója egy őrzővédő feladat volt, főleg ugye vidéken, meg volt egy olyan szerep is, hogy a vadászatban használták őket, például a kopókat, de természetesen ez igaz mondjuk a macskára is, akiket nem azért tartottak ebben az időben, mert jaj, de aranyos, meg puha, meg lehet simogatni, hanem azért, hogy a különféle rágcsálókat távol tartsa a háztartástól. Ami a kutyákat illeti, a jelen kutatások szerint azt lehet tudni, hogy a 19. század elején már tartották őket házi kedvencnek, tehát kifejezetten azzal a céllal, hogy a köznapi életünk része legyen az a kedves állat, akihez kötődünk, és aki a, úgymond a család és az otthon részévé válik. Ugye ne felejtsük el, hogy a Mittermeier időszakban a család, az otthon az egy nagyon fontos szerepet kap a polgári értékrendben, és mi korábban például a különféle kis ölebeket vagy pudlikat nagyon sokszor ábrázolták úgy, hogy a fölösleges pénzkiadásnak a mintázatai, mondván, hogy értelmetlen őket tartani, itt ez egy más szerepet kapott, a kutya az otthonosságot, a családiasságot, ennek az érzését fokozni tudta, nem véletlenül egy idő után megjelennek képzőművészeti alkotásoknál is, illetve a másik, ami nagyon fontos dolog, hogy rájuk már nagyon ügyeltek a gazdáik, tehát például gondoskodni igyekeztek az egészségükről, meg a megfelelő táplálásokról. Ha azt kérdezem tőled, hogy hány nap lenne, vagy hány hét lenne maximum, amennyit ott élnél a reformkorban, akkor és ott, akkor mennyit mondanál? Egy nap erejéig biztos szívesen belekóstolnék, talán még egy éjszaka erejéig is. De azt gondolom, hogy a 21. század embere, aki olyan kényelmi dolgokhoz szokott, mint gondolok itt a tisztaság, a csapból megeresztett víz, nem beszélve arról, amiről beszéltünk az előbb, hogy az utazás kényelmei, az otthon kényelme, a fűtés, a világítás. Egy mai ember annak a tudatában, hogy hogyan él ma, nagyon nehezen viselni a reformkor mindennapjait mindenféle tekintetben. Most ilyenekben ne is menjünk bele, hogy a nyelv is mennyit változott, tehát nehezen értettünk meg magunkat az akkori emberekkel. Érdekességként az ember talán beleszagolna, de az biztos, hogy hosszú távon nem szeretne akkor élni. Egy nap. Én magam részéről azt mondom, hogy igen, de biztos vagyok benne, hogy van olyan embertársam, aki erre azt mondaná, hogy 5 perc. Ahogy elbúcsúztunk Csabától és elindultam haza, eszembe jutott egy idézet a kis hercegtől, aki azt mondta a lámpagyújtogatóról, lehet, hogy ez az ember itt merő képtelenség, mégis kevésbé képtelen, mint a király, a hiú, az üzletember meg az iszákos. Az ő munkájának legalább van valami értelme. Ha meggyújtja a lámpáját, mintha egy csillagot segítene világra, vagy egy virágot. Ha eloltja a lámpáját, elaltatja vele a virágot, vagy a csillagot. Szép foglalkozás, és mert szép, valóban hasznos is. Ezzel búcsúzom Önöktől és a reformkori Pesttől.
A műsor támogatója a Széchenyi Pihenőkártya.